It all began in 1972. Akkor jöjjön, aminek jönnie kell. Na, erre biztosan nem számított senki. Miről is szól a karácsony? A szeretet ünnepe, amikor a család rég nem látott tagjai összegyűlnek, elmesélik az év során szerzett élményeiket, átadják jó kívánságaikat, és feltöltik egymás szeretettel a következő évre. Egy fenét a pénzről! 1982-ben a karácsony minden korábbinál jobban a szülő pénztárcára hajtott, elég csak az Atari portájára tévednünk. Akármennyire is próbálom felidézni gyermekkorom elfeledett érzelmeit, az E.T.-re mindig megvetéssel tekintettem, nem kötött le, szerintem nem is értettem, pedig magam is a célközönség része voltam, kissé megkésve. 1982. június 11-én az E.T. szinte berobbant a köztudatba Spielberg által, a kor korlátait feszegető animáció, valamint a szerető történet könnyen megérintette a gyermeki szüleik lelkét. Ha esetleg ti valamiért megúsztátok volna, akkor tekintsük csak át a történetet. A történet egy szerencsétlenül itt ragadt idegenről és egy beteg gyermekről, Elliotról szól, aki semmire sem vágyna jobban, mint egy igaz barátra. Később annyira jóban lesznek, hogy közös HP-ra csatlakoznak, és a srác kis ilyen belehal. E.T. rendkívül tanulékony és leutánozza Elliot mozdulatait, megtanulja tőle a nyelvet, viszont a földi körülmények között egyre betegebb, és a mosómedvével való kalamajka sem tett jót neki. Kisebb csodákat is művel, mint a krizantén feltámasztása, vagy a telekinézis a hold előtt. A kis űrlény természetesen összekovácsolja Elliotot bátyjával, Michaellel, aki makegészséges és nehezen viselte beteges öccsét, illetve olyan furcsa dolgokat tesz Elliot a szoros lélekségi kapcsolat miatt, amire korábban nem lett volna képes. Végül persze hiába jönnek az ügynökök, kiszorítják E.T.-t, és mivel a kezdetleges szerkezettel jeleket küldött a fajtársainak, azok érte jönnek, és végül minden csodálatosan fejeződik be. Az E.T. hatalmas kassza sikerült és letaszított a trónjáról a Csillagok háborúját. Csillagok háborúja sokkal jobb. És csak jóval később, 1993-ban egy másik Spielberg film, a Jurassic Park volt képes megverni bevételben. Csillagok háborúja? És hogy állt ekkoriban az Atari? Hát mondhatjuk úgy is, hogy szarul. A befektetők szépen felpumpálták pénzzel a vállalatot tulajdonló Warnert, úgyhogy illendő lett volna eredményt produkálni. Az új konzol az Atari 5200 csúfos bukás volt, a Pac-Man port felrúgta a port, mert talán minden idők egyik leggyengébb átirata, a Swordquest pedig vitte a pénzt, és még csak befejezni sem tudták, nemhogy Európába és Japánba exportálni. Nyilván szerettek volna egy bankot robbantó játékot, meg kihúzza a vállalatot a pálcból, és ehhez logikusnak tűnt, hogy az E.T.-t hívják segítségül. Viszont nagyon jól tudták, hogy gyerekek egy éven belül ráunnak mindenre, úgyhogy most kell lecsapni rá! Csak hogy Spielberg mielőtt áldását adta volna a dologra, szeptember 1-ére már látni szerette volna a kész terméket. Raymond Cassano az elején szkeptikus volt, mivel még nem készítettek film alapján akciójátékot. Július 27-én Ray megkereste Howard Scott Warshaw-t a játék elkészítésének feladatával. A Nerd E.T. filmjében rövid jelentben maga is szerepel, de az Atari Game Over-ben figyelhetjük meg csak igazán. Komának ugyan vannak autisztikus személyiségvonásai, de ezen egyáltalán nem csodálkozom, ugyanis az Atari 2600-as programozása nem olyan egyszerű, mint a Commodore 64-es Basic-é. Egyrészt folyamatosan trükközni kell a 128 byte-os korlát miatt, valamint egy bonyolultabb játék nem is fér el igazából egy egyszerű egyepronos cartridge-en. Warshaw már bizonyított a Yar's Revenge és az Indiana Jones játékokkal, így Ray megbízott benne. És nem csak azért, mert a Yar az célzottan az ő neve, csak fordítva, pont úgy, mint az Alucard és a Dracula, hanem mert alapvetően jó játékokat készített. A Yar's Revenge például egy egészen kellemes LSD trip, egy egyszerű feladvánnyal, viszont sajnos pofátlanul könnyűvé válik, ha egyszer rájöttél a nyitjára. A robbanás viszont rendkívül látványos az Atari 2600 képességeihez mérten, a zúgó hangeffekt meg szinte egy orgazmus a megfáradt retro lelkemnek. Nálam van az Indiana Jones játék is, de ez annyira bonyolult és érdekes, hogy kár volna most ellőni. Max akkor, hogyha Harrison Ford ezt a karakterét is megöletné mondjuk egy pár $10 millió.
Szóval a verseny igencsak komoly kihívás elé került, míg korábbi játékaira 5, illetve 6 hónapot kapott, az E.T.-re mindösszesen 5 hetet. Próbáltatok már több órás sütést igénylő édességet, vagy éppen sültet többszörös hőfokon néhány perc alatt megcsinálni a gyorsabb eredmény érdekében? Ugye sejtitek a végeredményt? Mershaw persze nem akármilyen figura volt. Az Indiana Jones játék fejlesztése első heteiben csak egy ostorral szaladgált az épületben és verdeste a falakat, szóval nem csoda, hogy $200,000 és egy fizetett nyaralást ajánlottak fel neki, ha 7 nap alá téved dolgozik a játékon a szoros határidő miatt. Akkor hát lássuk csak, hogy mit is tud ez a játék, amit mindenhol a legrosszabb videójáték néven emlegetnek. Ennek valami oka pedig csak van. Viszont nem árt némi elővigyáztasság, nem bíztam semmit a véletlenre, miután ilyen szépen beöltöztem, a testem védve vagyok egy játék gonoszságától, viszont a lelkemnek sem árt egy erős vér. Úgyhogy kiválasztottam 3 csodálatos embert, akik az ősi energiák, a csakra, a pránes csíp birtokában képesek lesznek energetikailag és transzcendálisan védelmezni lelkem az asztrál csípon. Brákó, a gyógyító néző, Pataki Attila nemzetünk tálatos rockere és dr. Tihanyi Tamás, a magyar távgyógyítás önjelölt mindenható szakembere. Ha őt nem védelek meg pusztán szimbolikus jelétükkel, akkor senki! Viszont vegyük elő a játék. Bocsáss meg, de elővigyázatosnak kellett lennem, még kárt teszel önmagadban vagy valaki másban. Nem becsülhetlek le. A kezdőképernyő egészen megdöbbentő, a zene sem rossz, de E.T. portréja nagyon is részletes, ahhoz képest, hogy ez csak egy kőkorszaki Atari 2600. Respect! A játék elején E.T. megérkezik az erdő közepére, és már is hatalmas szarban találja magát. Mármint a játékos, és ez nem egy szimpla mászkálós játék, rengeteg dologra kell figyelni a teljesítéséhez. A játék célja maga nem bonyolult, E.T.-nek össze kell szedni a telefon készülékkel az alkatrészeket, hazatelefonálni és szépen hazamenni. De nyilván ha ennyi volna a buli, akkor a világ legrövidebb és nem a legrosszabb játékában végeznék. Az első nehézséget az okozza, hogy valami barom kihasználta, hogy Kalifornia környékén tartják a gödörásó világbajnokságot. Mondjad, Bélám. Ássunk egy gödröt, amiben berakhatjuk azt a földet. És szépen beléjük hajigálta az alkatrészeket, viszont a cukorkát kint hagyta a földön, amit bizonyos helyeken meg tudunk enni. Igen, olyan ez, mint amikor szépen közelítesz a fehérje feldolgozó felé, először csak a bűz erősödik, később megpillantod a tetemeket is. Látom, szomorúni próbálsz, de az őrzők nem eresztenek! Mershaw ragaszkodott hozzá, hogy egyetlen irányítót használjon a játék, ezért a képernyőt régiókra osztotta, egy-egy régióban teleportálni tud, egy-egy régióban enni, máshol az ellenfelet kizavarni a képernyőből, valahol a lyukakba kukucskálni, hogy van-e ott valami. Hívni Eliotot és nekiadni a cukorkákat, esetleg az űrhajót tárcsázni, meg persze a játék végén egyetlen varázslatot pixelen megszökni. Amúgy őszintén miért is csodálkozom, arra az emberről beszélünk, hogy kitalálta, hogy az Indiana Jones játékhoz mindkét irányító kell, ugyanolyan tökéletlen, mint az Intellivision-es Dracula, ahol az egyik a vámpír, a másik a zombi. Nem értem a tagot, miért oldott meg mindent ennyire nyakatekerden? Ott van Star Raiders, egy 1979-es Atari játék, aminél a másik porba dugott numerikus irányítóval adott ki a bonyolultabb parancsokat. Nyilván nem fogom most ezt a korát megelőző játékot elpazarolni, de felfoghatatlan, hogy az E.T. parancsait miért nem helyezték a numerikus pad gombjaira, hogy ne kelljen minden pixelt bejárni pár szem cukorka betúrásáért, az utolsó életerő pontokat pazarolna. De kanyarodjunk csak vissza, szóval folyamatosan figyelned kell, hogy merre lépsz, mert egyes kisebb ovális gödrökből szinte lehetetlen kijutni, a képernyő közepe felé jobbra vagy balra érdemes levitálni, és akkor nem esel vissza. Nem is tanácsos túl sokszor beuppalni, mert csúnyán az életerődbe kerül. Ja igen, életerő. Édesanyátok nem tanítottam önöknek, hogy nem mászkáltak össze-vissza, mert elfogy az erőtök és meghaltok. A játék 9999 életerővel indít, mindegyes lépéssel egy fogy, akkor is, ha a tűzgomb segítségével futsz. Sőt, ha elkap a tudós és nyomod a gombot is fogy, szóval ne kapálóz ész nélkül. A gödörbe esés és a levitálás, valamint minden egyes akciót szépen leszív belőle, a cukorkák valamelyest visszatöltik, illetve ha meghalsz, Elioton és visszatölt be egy 1500 életet. Nem akarom tudni, hogy mit kér. Alapjáraton 3 életed van, ha megled a gödörben a halott krizantémot. Mit keres egy krizantém a gödör alján? És feltámasztod, akkor kapsz még egyet.
Azt viszont komolyan nem hittem volna, lesz benne bármi utalás a filmre. Illetve van még két nagyon ritka easter egg, az egyik jár, a másik Indiva és Versó előző két játéka, trükközéssel ezek is a világból alapulnak át. És tudjátok, ugyan az Adventure az első ismert easter egg, de már korábban egy Fairchild Channel F játék is kiírta a programozó nevét, ha tudtad a trükköt. Viszont amennyire én tudom, az első valódi rejtett poénok egyikei azok, amelyeket most mutattam, pont egy ilyen játékban. Groteszk. Basszus, Brákó tekintetében eltűnt a fény! Remélem a másik két őrző kitart. A játék eddig még egészen tűrhető és bevallom, egészen szórakoztató. Nem, ebben kivételesen nem volt semmi irónia. Ami az egésznek ad egy jókora maflást, az a két emberi karakter Elliot mellett persze. Magam sem tudnám szebben összefoglalni, melyik ellenfél mit miért csinál, hallgassátok csak magát, a készítőt. The emotionality of the game was supposed to come out through the interaction of the characters. You have the FBI agent who's interested in what you have. That's why the FBI agent just steals stuff that you were holding. You have the scientist who's interested in who you are. The scientist actually carries you back to the city because they want to study you. And Elliot comes in to save you. There's times where you can call Elliot and he will help you out. Azt mondják, kb. 50 ember volt a világon, aki egyszerre volt képes programozni az Atarit, illetve volt olyan kreatív, hogy élvezhető játékot készítsen. Hát a pszichiátrai szakvéleményüket azért átböngészném. Szóval igen, van két fazon, akik állandóan követnek, a tudós, ha elkap, elvisz a laborba, ahol abban a pillanatban szabadulhatsz. A biztonsági őrben nyilván pornót néz. Érdekes, hogy néha, amikor a gödrön átvágtad a barom és te picánkosz, akkor egyszerűen csak belehajít. Túlórázom, alulfizetek, és még asszony is elhagyott. Ezt mind neked köszönhetem, E.T. Baszolj meg! A játék ügyeletes görénye viszont az ügynök. Az ügynök tojik rád. Ufót minden nap lát az ember, de cukorkát, konzervdobozt, kábelt, fűrészkorongot és gyermekjátékot aligha, ő ugyanis ezeket lopja el tőled. Mindenkinek kell egy hobbi. A kinkes elmese összeszedett telefondarabokat, amik a játékban H, S és V alakot formálnak, ami Howard Scott Vershaw monogramja, szedheted újra össze, ha ez a tahó megtalál, viszont a játék elején én már csak azért is nekirohantam, amikor még nem volt nálam semmi. Kicsit úgy éreztem magam, mint a karok nélküli fekete lovag. Majdnem már a sötétség kezd elszabadulni, sietnem kell, már csak Attila maradt talpon, de hogy hűlt elé ide észfeljel, te őrült, mert szükségem van rád! A két mókus nem csak azért rémesen idegesítő, hanem mert addig nem tudsz hazatelefonálni, amíg ellenség van a képernyőn, és ez határozottan bosszantó, mert a képernyő közötti szargás is gyakran végződik gödörbeeséssel, vagy ügynök megérintésével, és akkor megint mehetsz turkálni konzervdobozok és más alkatrészek után. Ne! Nem! Most már bezzeg dalolátszol, mi? Szóval te vagy az maga 83-as válság, de nem fél... Hát ez mi a büdös fene volt? Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Video Pac-Man, avagy a Magnavox kutató. Most gondolom sokan kérdezitek, hogy miért is foglalkozik valaki egy olyan géppel, mely ekkora zsákutcán bizonyul. De higgyétek el nekem, hogy a Magnavox első és másik szériák között rengeteg jó játék, illetve pontkonzol látott napvilágot. Egy pillanat! Az ott én vagyok? Igen, az te vagy. Egy olyan világban, hogy nem szület meg az Atari 1972-ben. Tessék!
Sajnos 1984-ben szinte Orwell jóslatként kihalt a második megnevezett Edesz, és ezzel együtt eltűnt az egész videójátékos iparág. Az emberek ismét találkoznak egymással, a szabadban járnak, kertet művelnek, olvasnak, és ma úgy néz ki, hogy a televízió napja is meg vannak számlálva. De én ennek ellenére örülnék neki, ha valamiként mégis eljutna hozzátok ez a felvétel, különösen azokhoz, akik még valamiként emlékeztek az elektronikus szórakoztatóiparra. Ha jól értem, ha az Atari 1972-ben nem születik meg, akkor az emberek ma egymással foglalkoznának, sőt, segítenénk egymást, olvasnának, ahelyett, hogy egész nap a gép előtt ülnek és a telefonjukat nyomkodják? Hát ez valami borzasztó! Nézd, member! Most szépen megmutattam, mit hibáztunk el 1983-ban. Bebizonyítottuk, mi történik akkor, amikor menő kezdekkel üzletemberként viselkedni, amikor megrészegít minket a pénz, és már csak az eladás számít, a termék és a közönség nem. Belebuktunk, és ebben én, Raymond Edward Custer nagyon is kivettem a részen. Hibáztunk, de elég buktunk, a romjainkkal egy új, kreatívabb és színesebb világ született. Ha nincs a Pac-Man, az Atari 5200, a Sword Quest, az E.T., nem tanuljuk meg talán soha, hogy mi az érték és hogy fejlesztés, újdonság nélkül nem lehet a végtelenség eladni ugyanazt. Hát akkor az Apple sem nagyon tanult az esetből. A játék sem megoldni akart most, hanem feltárni az igazságot, megmutatni a lelkemeit. Az internet már a legrosszabb videójátékot emlegeti. 30 évre a nagy temetésre azt akarták dokumentumfilmmel bizonyítani, hogy tényleg ő az oka mindennek és eltetni a negatív legendát. Pedig ez nem igaz. Az A.T. nem a főszereplő, csak egy szomorú mellékszerep egy igazi drámában. Látod, mi lett volna, ha mi nem vagyunk. És most mutatok nektek néhány igazi klasszikust. Nézzétek, micsoda izgalmas és változatos játék! Érezzétek át ezt a hihetetlen szórakozást! De ez már tényleg több a 2600-nál! Köszönöm, Ray, de most már haza kell mennem! De nekem köszönöd, A.T. hozott el hozzád, és ő is repít vissza. Menj és cselekedd meg, amit megkövetel a haza. Member! Haza telefonál! Micsoda álom! Na jó! Illene befejeznem. Legutóbb már egész jól ment a telefonalkatrészek összedése. Mi lenne, hogyha először megkeresném a telefonálás régióját, aztán csak akörül keringenék? Elindult a számláló! Nyomás az első képernyőre! Valahol itt volt a leszálló régió! Emlékszem rá! Hülye ügynök! Na, vedd el a telefonom, úgysem kell már! Csak tudós ne jöjjön, hagyjanak már! Jó, csak újabb ügynök, megúsztam. Ez már a végső visszaszámlálás, a final countdown! Sikerült! Kipörgettem az E.T.-t! Mától mindenki csókolommal köszönjön! Akkor viszont tisztázzunk néhány dolgot. Az E.T. az egyik legmagasabb eladott példányszámú Atari játék. 1,5 milliót adtak el belőle, de a céghez végül az 5 millió legyártott példányból kb. 3,5 millió, mint eladatlan vagy éppen visszaváltott játék visszakerült, ami végeredményben hihetetlen nagy bukás. Kritika egyértelműen lehúzta a játékot, mind a grafikai megvalósítás, mind a filmtől idegen játékmenet, mind a nehézkes irányítás miatt gyakorlatilag mindenki a gödröket nehezményezte. A GameSpy's Classic Gaming az Atari legnagyobb hibájának és a videójátékipar legnagyobb bukásának nevezte a játékot.
A továbbiak pedig ismeretesek. 1983. szeptemberében az Atari Alamogordoban elásta a raktáron lévő termék nagy részét, köztük nyilván rengeteg E.T. kazettát, amik 30 évig találgatás tárgyát képezték, hogy végül az egész megdőljön. Ugyanis csak a kiásott tárgyak egy része volt E.T., elég vegyes volt a felhozatal, voltak ott irányítók és mindenféle edatlan termékek szép számmal. Ettől persze természetesen jól mutatnak a múzeumban a 30 éves feltárás emlékére. És hogy mi az én véleményem? Hát bevallom, én már a végére egészen élveztem. Az E.T. grafikája és összetettsége bőven meghaladta korát, és ha vesszük, mennyi ideje volt Warshawnak a programozásra, még nyilvánvaló, hogy etéren kiváló munkát végzett. A nehézkes irányítás, a hibás pixel érintkezés a gödröknél, valamint a brutálisan irritáló ellenfele nyilván elvették a kedvét az egésztől az elsődleges célcsoportnak, akik pedig ugyebár a gyerekek voltak. A játék sajnos a kora hibájába esett, a játék a képképességei miatt rövid, mivel nem pontra megy, hanem végigjátszható, ezért viszont a nehézség emelésével nyújtották a játékidőt, és mellőzték a Star Raiders-nél bevált, a hagyományos Atari joystickot a kiváló numerikus paddel kombináló irányítását, ami az Atari 5200 és Jaguar irányítók esetében visszatért kombinált irányítóként nem véletlenül. Szerencsére mondjuk nem olyan túlzal, mint amit az Intellivision produkált. Szóval, hát, azt nem mondanám, az E.T. egy jó játék, de azt főleg nem, hogy a legrosszabb. Nyilván egy drágább buli volt a keletén, de nyomát sem találtam annak a lepratelepnek, amiért állandóan kígyót békát kiabálnak rá. Nyilván ezek a feldúlt haragosok vagy nagyon bénán játszanak, vagy még nem láttak igazán rossz játékokat. Mert őszintén nem tudom, hogy ezt mikor máskor mutathatnám be. Annó 30 évvel ezelőtt még nem igen volt lehetőség a játékok olcsó és egyszerű kalóz másolására, ezért nem kevesen szakosodtak a konzolok, illetve cartridge-ek olcsó, gyenge minőségű klónozására. Ez a kazetta meg igazi mestermű. Nézzétek! Nézzétek ezt a csodálatos borítót, amiben ilyen igényesen illeszkedik ez a két darab kapcsoló. A kapcsolók célja, hogy a különböző ROM méretek között váltson, és összesen 128 játékot ígér, nekem konkrétan nagyon gyanús, hogy ezek NTSC romok lesznek, hogy a színekkel lesznek problémák. Volt 136 az Atari Incorporation által kiadott, valamint 380 közvetítő cégen keresztül félhivatalosan publikált játék az Atari 2600-asra, amik között szép számmal volt hulladék, és biztos vagyok benne, hogy nem keveset ráhegesztettek erre a csodálatos cartridge-re. Akkor nem is húzom tovább, koronázzuk meg ezt az epizódot egy tövis koszorúval. Ez például mi a fene? Egy vízfelszínen úszó bálna vagyok, aki a halak és más lények fejére tojik, ezért azok visszaköpnek rá? Hahaha, rettelt izgalmas! Ha nem tudsz Atari játékot kitalálni, rakd bele random izéket, amik lőnek egymásra. Következőt! És ez valami macival kellene felvinnem Szívecskeországban világító pixeleket a békaszájba, miközben teáskanák ide-oda tötyögnek? Kár, hogy olyannyira lassú a karakter, hogy a fénylő kockákat elnyeli a föld, és akkor vesztesz egy életet. És ez a zene, vagy háttérzaj, vagy akármi. A székrekedés is tovasszál. Következőt! Már megint a halak. De mi ez? Haletetés? Ami a karakter nem ér a képernyő feléig, meg sem mozdulik könnyű préda. Amúgy semmi célod nincs, ezt a 3 újra termelődő tengeri szőnyt kell vadászgatnod, és kifújt! Következőt! Na csak nézzétek, egy részeg bagoly Pac-Man-t játszik, miközben falakat épít a rátámadó nyilvános WC szimbólumok elé. Következőt! Na, sosem álmodtam másról, mint tengertjáróval embereket menteni, miközben alulról egy hal lövöldöz rám. Ennél a játéknál pont volna értelme a kétjátékos módnak, de nincs! Következőt! Egy kobold lövöldöz a fán mászkáló párosával császkáló gnollokra, akik szó szerint leszarják. Nem sem. Következőt! Jaj, szegény Pitfall Harry Marsi krumpliföldjén elszaporodtak az üregrakó ördögök, és egy hungarocell kalapáccsal próbál tenni ellenük, mert bizony meg sem érzik. Következőt. No csak, pannom a kis tingli-tangli zene közepette házakban bokrogva, és ki tudja hova mászik, ahol minden izés szaladgál, és valamiért minden látólag 2 szobába vezet. Semmit sem értek. Következőt. Azt a mackák visszatért most egy vad savköpő madár hátára pattan a létráról és az indáról, hogy aztán a felhőből potyogó jégesővel harcoljon. Ha, remélem egyszer megfilmesítik. Következőt! Jé, ugrálok a ház szintjei, kutyák és egy gumikacsa elől menekülő, miközben mindenféle tárgyakat lopok össze. Imádom, ez már a sokadik játék, ahol Pac-Man hangeffektjeit lopkodja össze. Következőt! No, afrohajú barátunk mindenféle helyekre megy, ahol levegővel közösülő kenguruk herét markolja, és
Meg akarom én ezt érteni egyáltalán? Következőt! Na, még egy utolsó. Örök kedvencem ez a játék, mert őszintén nem értem. A háttéremvel nem tudsz interakcióba lépni, élettel tel és izgalmas, de a játéktéren egy hererákos bóccal álló embereket ugrálsz át egy rémesen lagymatag zene mellett. Csak én érzem úgy, hogy ezek trollkodtak! Ennyi kész, köszönöm, elég volt, és tudjátok, ezekhez a köcsökhöz képest az E.T. egy antik görög váza. Azt hiszem részemről ennyi bőven elég volt az észak-amerikai videójáték válságból, még az Atari 5200-as volna igazából bemutatható, de ilyen gépem nekem nincs, ugyanis rendkívül ritka, keveseknek is van itthon, hiszen nem is adták ki Európában. Nos akkor, hogyan is tovább? Azt hiszem éppen eleget szakultam az Atari 2600-as és emeltem ki a negatív aspektusait, éppen ezért mostantól ismételten szeretnék rövidebb, de tartalmas epizódokban beszélni a konzolhoz megjelent más kiegészítőkről, valamint korszakalkotó játékokról, és higgyétek el, ti is jobban jártok, mert nem kell olyan sokat várnatok az új epizódokra. A másik kedvenc témám pedig továbbra is az Atari 2600-assal párhuzamosan létező hardverek, ezért legközelebb következzen az egyik kedvenc gyermekem, mely bizony novemberben ünnepli a 40. születésnapját. Akkor hát Béláim, rock and roll! Ha egyszer odébb állok a kör közepéből, majd hiányzok, rám többé nem találtok rosszat.